nagyon szeretsz sportolni. Milyen kapcsolat fűz a sporthoz? Hát apukám, meg nagyapám, meg nagymamám is testnevelő tanár volt, szóval a családban nagyon sok mindenki sportol, és így én is elkezdtem. És melyik sport tetszett meg neked a legjobban? Hát 6 éves koromban kezdtem el atlétikázni, nagyon sok versenyre jártam, utána egyre több mindent kipróbáltam. Igazából mindegyik nagyon tetszett. Az apukád mit sportolt? Apukám focizott, és a kosárlabdával foglalkozott, és tornázott is. És ezt versenyszerűen űzte? Kosárlabdát versenyszerűen. És te is versenyszerűen szeretnéd, vagy már? Én kosarazom most, harmadik éve, és jártam meccsekre, versenyekre. Ezt nagyon szeretem. És más városokban is, vagy csak Miskolcon szokott verseny lenni? Voltam országos versenyen, az most Zalaegerszegben volt ebben az évben. És atlétikában milyen ágakban vettél részt? Hát mindenféle volt, távolugrás, magasugrás, futás, számok, gát, sok minden volt. És a jövőben szeretnél ezzel foglalkozni? Hát az atlétikát ugye már abba hagytam, azt már annyira nem szerettem, de kosárlabdával hát szeretnék továbbra is játszani, de úgy nagyon nem. Szóval inkább más munka mellett így azért? Szívesen mennék tovább a testneveléssel, de még nem tudom pontosan, hogy hova. Köszönöm szépen!